Sziasztok! Kilólunk itt már ez a Retex Simóval vagy 2 napja. Hát látjátok, gyertyát, kondenzátot, szimeringet, minden cseréltünk, még gyűrűt is. Egy pár gyertyát azért kipróbáltuk, hát ezt jelzem, hogy ez mind új. Gyertya volt, tehát ezek nem működtek. Nézegettünk a Youtube-on jobbra-balra felvételeket, hogy hát mi lehet a probléma. Hát ugyebár az alaplapi kondenzátort írtátok elég sokan, hát hál' Istennek mi is arra bukkantunk, hogy ez nem jó. Ez egy másik alaplap, ez nem ebbe a motorba. És ezt a kondenzátort mi nagyon szépen, mint ahogy le volt írva, ezt fogtuk, szépen innen kidobtuk, ezt a két kábelt kivezettük ide, és akkor itt van most nekünk az alaplapi kondenzátor, szerintem ezt nagyon szépen lehet látni, és ezt hozzá kell tenni, hogy ez egy Warburg személygépkocsi kondenzátor. Na, hát elkezdtük itt szerelgetni jobbra-balra ezt a postalicskát. Hál' Istennek most már indul. Pár gyertyával, meg egy pár kondival. Most megnézzük, hogy bebírjuk-e röffenteni, mert minden kábel jó. Eddig működött, hát most ahogy működni fog-e az indítás, azt nem tudjuk. Na, nézzük. Várjál, csak nyitva, igaz? Húzzunk neki gázt. Hát indult, mint látjátok, csörög itt a gyertya kondenzátor jobbra-balra. Hát már indulni kell. A berugókarnak a visszahúzó rugója nem jó, azt visszafagy fel kell támasztani, azért áll így a berugókar. Kérdeztünk egy pár szerelőt, hogy hát drága jóisten, hát nem igaz, hogy minden kondi rossz, azt mondja, teszteljük le. Az egyik autószerelő, mivel mi nem vagyunk azok, csak ilyen lelkes amatőrök, azt mondta, hogy a kondenzátorra kössünk két kábelt. Hát egyiket a külsejéhez, másikat a végéhez. Hát itt a vége. Látszik, mind a kettő látszik. Jó? És akkor ezt berúgjuk most a 220-ba. Ugyebár feltöltsük energiával. Látszik, hogy szikrázik? Látszik, nagyon jó. Pukkan, akkora jó. Pukkant. Ez jó kondenzátor. De elmondanám nektek, hogy ezzel nem indult a motor. Ezzel a nagyon jó kondenzátorral. Teszteltük mi mindegyik így pukkosgat, de hát egy nagy kalap hókit ér. Na hát ez az első motor, amit úgy meg tudtunk kint keservesen üzemképessé tettük valamilyen szinten. Hát még vannak rajta finomítások, mint például a berugónak a visszahúzó rugója, de ezen kívül van még itten fostalicska, tanébb is van egy. Az elméletileg az jó, az működik, meg majd most jön majd még egy 50-es. Ugye ezt a módszert fogjuk vele eljátszani. Úgyhogy gyerekek, hogyha püffög, dúl, megindul, nincs szikra, vagy nagyon kicsi a szikra, akkor vagy a gyertyaszar, tehát hiába, tehát vízgyertya, hát én ezt javaslom nektek. Az ülőkalapácsot azt nagyon nézzétek a hézagot, hogy mekkora, amikor állítsátok, nagyon szépen be kell állítani, most mi a mérete, nem akarok hülyeséget mondani. Úgyhogy, és akkor utána vegyünk egy rohadt Warburg kondenzátort, hát mi vettünk kettőt, mert már nem bírjuk rá. Szerencsébe, egy az olcsóbb is, mint a Simóé, nem tudom, hogy tudtok-e még ilyet venni, Warburg vagy Trabantét, és akkor hajrá, álljatok neki szerelni. Ha valami kérdésetek van, akkor meg írjatok ide kommentben majd. Lesz idő. Na, úgy, sziasztok!